A gyerekek nevében szeretném megköszönni, hogy eljöttek. Megbíznak abban, hogy mi ebben az egy órában egy színházi előadással fogjuk önöket megkecsegtetni vagy jutalmazni. Én is nagyon izgulok, annak ellenére, hogy azt hittem, hogy ebből ki lehet nőni. De mikor itt a függöny mögött a fiatalokkal szurkoltunk, hogy éljen Csongor és Tünde, akkor az izgalom rám is rám ragadt. De majd ahogy a percek telnek, valószínűleg ez oldódni fog. A társulatunknak még neve nincs, de szeretném, hogyha majd lenne. Ez azt jelenteni, hogy hosszabb ideig lennénk együtt. Ők középiskolások, jelenleg a Múzsák Művészeti Iskola növendékei. Nagyon sok elfoglaltságuk van, valószínűleg akik itt ülnek, azok közül a legtöbben ismerik a diákok jó néhány részét. Van közöttük olyan, aki már nem diák, de örül annak, hogy közöttünk lehet, és emlékeit idézi fel, amikor másodszorra előadja, mert egyszer előadta 10 éves korában, és most előadja akárhány éves korában. És miért pont Csongor és Tündét választottuk? Ennek sok oka van, kérdezték a rádióban, amikor nyilatkoztam erről, és sok magyarázata van. Mindenféleképp az egyik az, hogy Vörös Marti Mihály művei és Csongor és Tünde a mi értékünk, a mi kultúránk értéke, és mi ezt szeretnénk átadni. És Széchenyi István azt mondta, hogy a múlt kiesett hatalmunkból, de a jövőnek urai lehetnénk. Tehát 1848. március 15-ére emlékezve, a múltra többféleképpen lehet emlékezni ezzel a szép színdarabbal, amelyet most nekünk ezek a fiatalok meg fognak idézni. De szeretnék egy verssel kedveskedni, ami a múlt, jelen és a jövő összekapcsolódását idézi, ez pedig József Attilának a Dunánál című verse. A rakodópart alsó kövén ültem, néztem, hogy úszik el egy dinnyehéj. Alig hallottam, sorsomban merültem, hogy fecseg a felszín és hallgat a mély. Mint a szívemből folyt volna toba, zavaros, bölcs és nagy volt a Duna. Mint az izmok, ha dolgozik az ember, reszel, kalapál, vályogott betás, úgy feszült, úgy pattan, úgy ernyedt el minden hullám és minden mozdulás. És mint édesanyám, ringatott, mesélt, mosta a város minden szennyesét. És elkezdett az eső cseperészni, de mintha mindegy volna, el is állt. És mégis, mint aki barlangból nézi a hosszú esőt, néztem a határt. Egykedvű, örök eső módra volt, szintelenül, mint tarka volt a múlt. És a Duna csak folyt, és mint a termék egy másra gondoló anyának ölének kisgyermek, úgy játszadoztak és nevetéltek a habok felén. Az idő árján úgy remettek ők, mint sírköves, dülöngő temetők. Hogy már 100 000 éve nézem, mit meglátok hirtelen. Egy pillanat, és kész az idő egészen, mint 100 000 ős szemléget velem. Látom, amit ők nem láttak, mert kapáltak, öltek, öleltek, tették, amit kell. És ők látják azt, az anyagba leszálltak, amit én nem látok, ha vallani kell. Tudunk egymásról, mint öröm és bánat. Övék a múlt, enyém a jelen. Verset írunk, ők fogják ceruzámat. És én érzem őket, és emlékezem. Anyám kun volt,
Apám félig székely, félig román, vagy talán egészen az. Anyám szájából édes volt az étel, apám szájából szép volt az igaz. Mikor mozdulok, ők ölelik egymást, elgondolkodom néha emiatt. Ez az elmúlás. Ebből vagyok. Meglásd, ha majd nem leszünk, megszólítanak. Megszólítanak, mert ők, én vagyok már. Gyenge létemre így vagyok erős. Ki emlékszem, hogy több vagyok a soknál, mert az őssejtig vagyok minden ős. Az ős vagyok, mely sokasodni foszlik. És apám, anyámmá válok boldogon, és apám, anyám maga is ketté oszlik, és én lelkes egyé így szaporodom. A világ vagyok. Minden, ami volt, van. A sok nemzetség, mely egymásra tört. A honfoglalók győznek velem holtan, és a meghódoltak kínja meggyötör. Árpád és Zalán, Verbőci és Dózsa, török, tatár, tót, román kavarog-e szívben, mely a múltnak már adósa, szelíd jövővel, mai magyarok. Én dolgozni akarok. Elegendő harc, hogy a múltat be kell vallani. A Dunának, mely múlt, jelen és jövendő, egymást ölelik lágy hullámai. És a harcot, melyet őseink vívtak, békévé oldja az emlékezés. És rendezni végre közös dolgainkat. Ez a mi munkánk. Nem is kevés. Minden országot bejártam, minden messzi tartományt, s aki az álmaimban él, a dicsőt, az égi szépet, semmi földön nem találtam. De mit látok? Középen ott egy almatő virít, s alatta a gonosz vénanyú, leláncolva, megkötözve, vajon miért zsémbelődik, zúgolódik? Nagy szerencse elhagyott ag ősz fejemnek. Csongor úrfi, hogy közelgesz? Látod, mint vagyok lekötve, minden embertől kerülve. Félig élő, félig halott. Minden szó, mint a hamis pénz. Oly balulcseng fülemben. Szólj, mi a baj? Csodát beszélek. Milyen a nemes házban rég nem történt. Tedd röviddé! Hogy parancsol. Halld tehát, kedves úrfi, kit örömének, kellemének szült, s nevelt föl szép anyát. Vén penész! Ne tétovázz! Tér dologra vagy bizisten, itt felejtelek a fatőben. Légy kegyes! Büszke gyermek veszel, mint a füzigomba! Légy egérré! Légy bogárrá! Vagy légy olyan, mint mirigy! Mit morogtál, vén mirigy? Csak tűnődtem. Mit beszéljek? Látod itt ez almafát? Mennyi ág? Ahány levél?
Annyi új csodát terem! E szép almatő virágzik! Színezüstből van virága! Mi kemény a vas türelmem, hogy még ráfigyelhetek? Hogy... Szólj, s ne tégy tovász! Vagy e lánc megkettőzik csontodommal! Hogy gebedj meg mérget tengerében, azt kívánom! Urfi, hogy heves vagy, nem csodálom. Hogy tündér, aranyhajú lány! Mit beszéltem? Mit beszélsz? Csak álom. Hall tovább. Ezüst virága csügge tündér almafának, s benne drága kő ragyog. Három ízben elvirágzik ez naponta, s este dús almák duzzadnak rajta. És mikor közeleg a borongó éjszaka, az éjfél, amikor a tolvaj denevér útrak és holló szárnyán a földre szállnak... Na hát, föltelem! Nem, tovább nem tűrhetem. Urfi, Urfi, végezem már, légy figyelmes. Mint mondám, az éjhajő, érni kezd a fán az alma, s aranyjá duzzadt halma. Mégis ebben agapádnak s anyádnak haszna nincsen, mert bármennyire vigyáznak, bájszellő kél éjszélben, mert a szemek lehunynak. S reggel a szedett fa áll, mint a puszta tüske szál. S úgy gondoltok, a legöregebb én vagyok, ezért leginkább viraszthatok. De engem is lesújt a bűvös álom ón hatalma. Ennek már harmadik éjjele. Hogy pusztuljon a kegyetlen, mégsem volt fel láncaimtól. Vallanom kell többet is, a valót. Halljad, Urfi! Innen tündér szép leányzó, aki e fát ültette, hordja vissza, mint sajátját, az aranygyümölcsöt. Menj! Siess el láncaimtól megmentett karom! De menj! Mert ha még egyszer itt találok, eltemetlek. Áldjon Isten! Megbosszullak! E jó tettedért! Megfoglak! Menj, menj! Ne lássalak többé! Szép fa, kertem új lakója, mely mint nem várt ritka vendég, félig föld, félig dicső ég, ismeretlen kéz csodájász előttem. De mit tehetnék, hogy ne nyomjon el engem is az álom, s megláthassam kincsedet? Tekint szemem, kiközelek andalogva, tán a fa ültetője, kit szívdobogva vártam, annyi hajnalom. Rejts el lombok sátora, rejts el éjfél, szív, ne dobbanj! Csongor úrfiról beszéljek, pedig én már szívesen befejezném ezt a bújdosást.
hiszen a földön nekem férjem van, akit Valgának neveznek, és aki állandóan éhezik és szomjazik. Első nap már verni kezdett, és megijesztek, hogy megesz, ha enni még én nem hozok. S ha engem most itt talál, jaj lesz életemnek. Ilma, ne keresd föl bánataimból. Látod, mi hiába járok. Kieslát, mi hiába ültet én föld korába. Kedves ember, nem találok. Fa, szerelmet nem találok. Áldott kedvező szerencse! Itt van szerelmem, s reszketek belépni. Menj, s kásd fel a kis csalogányt, hogy még senki nincsen ébren. Ő dallal töltse a magát. Hozott hatalmas álom! Három éjjel hiába virrasztottam! Rászállt a szememre, és most itt szunnyadnak a szerelmesek. Fennragyognak az almák, a tündérlány dús aranyhaja, a szép ifjat elborítja, s boldogságról álmodnak. Nem! Ezt nem tűrhetem! Szép hajában kárt teszek! Megvan! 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 E hajakkal elborítom lányomat! Csongor lássa, megcsodáljék, karjain elandalogjék, s ekkor én uralkodom! Istenem, már reggel is lesz. Mégis a földön vagyunk. Tünde. Nem maradsz tovább? Csongor, nem lehet, bocsáss! Nem kötöz le hűs szerelmel? Szerelmet hűsz tovább. Szóval mi hajt el, édesem? Egy gonosz van, aki üldöz, és hatalmas gyűlölője új szerelmünknek. Napfény többé soha nem lát! Mondd, ki az? Nevezd meg a gonoszt! Hőskarod nem árthat annak, aki titkon vétkezik. Nézd el fát! A gyönyörnek fája volna. Itt reméltem vágyaimat teljesedni karjaiban. De egy nap ellenségeim elárulták titkaim, s most visszahordom kincsemet, hogy érted égve, búbánatban éljek. Tünde, merre tartott honodat? Ne rúnyst kínomat! Kedves, te oda nem jöhetsz, hisz még a madárnak, akinek tolla van, sem repülhet annyira. Szívem elvész bánatába. A föld ez, és az ég. Hidd, meglátlak még valahol. Most, és többé nem soha. Csongor,
Az én múlik. Végzetemre küzd hatalma. Tünde búcsút mond. Siralmast. Az örömnek. És neked. Böske, állj meg! Böske, kérlek! Ilma, kérem! Oly parasztnév nincs divatban, ahol Tünde tart lakást! Ilma, hát állj meg szavamra! Mondd meg nekem, Tündélhondban üdlakot, merre találom? Csongor úrfi, megbocsáss már, a hajnalcsillag int! Merre menjek? Napkeletre? Napnyugatra? Sík mezőben hármas út. Jobbra, balra, szerte fut. A középső célba jut. Csongor úrfi, jó szerencsét! Jaj, mi szörnyen elhagyottam. Mit tűnődöm itt? Megyek! Tündérhondban üdlakom, virrad ékes hajnalom. Ilma, én itt meghalok. Ne hallj meg, asszonyom! Nincs hová temesselek. Ilma, kedvesen mondd, mit tegyek? A szívem oly beteg. Azt igen bölcsön teszed, hogy tanácsomat kívánod. Beszéltem Csongor úrfival, elmondtam útirányunkat. S nézd, itt a hármas út elő. A szerelmed is erre jön. És az mi hasznot hagy nekem? Itt az úton, jel tegyünk. Ilma, kedvesen mondd, milyen legyen? Már tudom. Nézd! Itt a tiszta szép homok, ebben a friss lábnyomok Csongor úrfinak szemében, mint vezérlő csillagok. Add hát a lábadat, hadd nyomom le a homokba. Most én is nyomot hagyok. És mellé nagy fület. Balga férjem címerét. Kellene róka, Émiri! Ezt megérte, hogy megette! Kellene róka, Émiri! Vére benned föllobogjon, ég miatta, mint a pokol! Hűhe róka, sánta róka, kellene róka, húsmirigy! Ordítson föl álmaidból! Ami tettél rossz! Kellene róka, Émirigy! Mindenik falat haragja! Forjon össze bennetek! A gyűlöltség ostorozzon! Marakodva vesztetek! Duzzog! Én megütlek! Hurra! Én megharaplak! Összezúzzak! Tévedésnek hármas úta. Út, amit ez volna hát, melyen Tündémhez eljuthatok. A közép a biztos út. De melyik az, amelyik célba jut? Az úton vándorok közelgenek, hát ha segítenek nekem. A világ kincsét a zsebemben hordozom. Minden az enyém lehet, ami örömnek, kedvnek, fénynek kútfény. Megállj! Pénz kell. Izzadj, jár utános lesz. Tőlem csak annak jut, ki dolgozik. Te sokfelé jársz búshajóidon. Mondd meg nekem, Tündérhondban üdvlak, merre van? Itt van a zsebemben a tündérvilág. Ez a fiú megunt étkeit, s most a csillagokra éhezik. Itt van a tündér. Itt van, nézd, viszem. Hideg pénzbánya! Minden kincsedért az egy szerelmet? Még nevét sem adnám! Ti napkeletre, napnyugatra ti! Hatalmat hordozza kardotok! Hogy míg leszáll ott, itt már felragyogjon szolgálatomban a nap!
S birtokom, míg én leszek, ne lásson éjszakát. Megállj. Ha por vagy, szólj, mi kell? Birodalmad nem tud éjszakát. Mondd meg nekem, Tündérhonban üdvlakot hol találom? Tündérhon ott van, ahol én vagyok. Jer, légy vitézzem. Nem tetszik? Bárha feltalálod, én meghódítom, s rabságba fűzöm minden emberét. Az megvető volt, ez még gőgös is. Kincs és hatalom már nem segíthet. Itt a tudománynő távolba merült szemekkel kinyílt előtte, mint könyv, a világ. Mennyit fáradtam éjszakánként és nappalonként, hogy azt mondhassam, semmit sem tudok. És mégis ezt a nem tudást nem adnám egész hadért. Ott egy ifjú áll az úton, tanulni vágyna. Megkínálom, mert öröm találni hallgató. Jó ifjú! Mit kívánsz megtudni, szólj? A nap körül hány kis világ forog? Hányféle fajból áll a földi nem, a bogártól az emberi? Mi a szélvész, villám, eső? Mindent tudok már, mindent. Igazán kevés, de minden, amit kérdezek. Mondd meg te nekem, Tündérhonban üdvlakod, mégis hol találom? Költők világa, szép tündérvilág. Ébredj fel, vagy álmod vissza, amit álmodtál. Mert a valóság csalt remény. És ez minden, amiért az ember él? Egyik, mint bálványt, hitványport ölel. A másik rommá tenni a világot. És ez a legszörnyűbb mindenek között. Mint a halál jár élő lábakon. Ó, szerelem, gyújts utamra a csillagot. Jaj! Hát, ki hajgat? Ki az? Ej, csókor úrfi. Kár, hogy engem még nem ösmersz. Látod? Én tudom, ki vagy. Meg lehet. De úgy van, úr vagy. Én pedig egy egyszerű szabó vagyok. Udvarodnál egy leány volt. Böske néven ismered. Ezt én eljegyeztem én már. És most szárnyan őt neki. Itt felejtett, itt hagyott. Ostomának kedvez a sors. Úti társnak ezt veszem föl. Szólj, hová indultál? Böske nyomát keresem. És hogy neveznek? Aki csúfol, annak Balga. Másnak Árki, tisztességes jó nevem. Hát Balga, hol? Böske híve Dilma már nem Böske többé. S Tündérhonba költözött. Hogy Böske Ilma Tündérré változott? Varjúváltál? Meg lehet. De hogy Tündérré? Biztos, hogy nem lehet! Aj, Balga! Jel, szolgálj nekem! Örömmel, száz örömmel! Menjünk Tündérhon felé! Te mit csodálsz? Itt a homokban... Mit? Szamárfület találtam, és egy jó nagy tehéncsapás. Ha az nem Böske lábnyú, veszek el! Ó, öröm! Ez Tündér lába! Mert ki és lehetne más? A szerelem így lábakon jár. Ez a láb szív lehetne oly parány és oly csinos. És nem lesz addig nyugodalmam, míg a lábviselőjét meg nem lelem. Én is Böske lábnyomát egy darab deszkán viszem. Kár, hogy nem fér rá egészen. Majd hozzá gondolom, amíg egy kicsit hibázik. Ó, megyek, futok, de hová? El, Tündérhonba. Ó, a láb is elkopik, még elér oly messzire. Üdvlakon kell meg. Hát addig megpenészedünk! Ne nyugodj és megkérdés! Hallod, ez a baj? Nézd, mi a baj? Menj! Ó, uram, három árva jöttek úr, mint egymást marva jöttek. Szörnyű harc, figyelj! Szólj, vagy nincs, hogy jöjjenek! Földi hely! Vagy föld alatti! Erre! Én a bocskort! Én az ostort! A pajásmat nem hagyom! Nem bocsátok! Ó, te pacsma! Ó, te poszték! Hallod, hogy mindig nem akarunk! Azt ne tennétek talán! Értek odé! Ott majd uram igazságot tesz! Megálljatok! Szóval ne elviszálljon köztetek! Béka, csik! Vagy hasba rúglak! Halld meg, és ítélj felettünk! Árva gyerekek vagyunk. Bocskort, ostort és palást öröklünk, s együtt birtokoljuk. Hát az csak egység.
A palást a kisebb. Nem, nem úgy nem! De miért nem? Halld tovább. Aki így felöltözik, senkitől sem láttatik. Megrugdalja bocskorát, lép, mint egy bérc akkorát. Sol kívánja, ott terem. Ha, most tudom már osztozkodástok, miért bajos? Sőt, majd lehetetlen, mert egyenként bírni káros. Úgy van. Na, halljatok szót! Hármatoké jószág nem lehet. Egyre kell majd jutnia. Rakjátok le hát előre. Fussatok föl a hegyre, és aki előbb ér ide, mind a hármat az vigye. Ó, mi bölcsen! Ó, mi szépen! Itt a bocskor. Itt az ostor. A palástot nem hagyom. Összetépnek rossz kölyök. Jól vigyázz, hát aki első a jószágot, az viszi. Úgy legyen. Rajthoz! Vigyázz! Kész! Rajt! Hopp, helyre! Végig rosszatok, tárcsáljatok nekem! Végig futás, futás, futás! Nehéz, kitalálom, Csongor úrfi, mit kínődöl? Nem, de így ítélsz. Árva jószág úgyis elvész. Hogy ne vesszen, én viszem! Volna kedvem ezt művelni. Szálld meg őket, tedd meg azt! Egyébként itt veszek. Mert ez az út oly végtelen és oly hosszú, hogy csak a gyors gondolat képes azt bejárni. Balga, figyelj csak! Tartsd meg őket itt, majd én érted eljövök. Balga, tartsd meg őket itt! A parancs jól hangzanék! Ó, uram, mit csináljak? Merre fussak, hova menjek? Jaj, a fejem! Jaj, a tomporom! Ó, palástom, jaj nekem! Vesszen el vén lelketek, most koldussá tettetek! Elszakadt a tolvaj! Elment, elrabolta mindenünket! Duzzog, csúfolódás helyett mondd el a bűnszavakat, ami rád maradt apánktól, és szállítsd le tolvajunkat! Volna kedvem meg nem tenni! Volna kedved meggebedni! Megteszem, mert csak ne folytogassatok! Bocskorommal, ostorommal, árkon, bokron és hegyen, szörnyű hullatod legyen. Csipke bokron fennakadj, árkon mizen elmaradj. Szállj le és ne fuss, ördögök körmére juss. Gyertek, ezt most összetépjük! Aki tolvaj szolga vagy, szólj hová menj szép! Halljátok, ne bántsatok! Még nem ettem ördögöt, de most megteszem a bántatot! Szólj, mi történt? Szólj, beszélj! Akit itt szemléltetek, lenni kezdte a hideg. Láttam, hogy nagyon beteg. A palástot rávetettem, és gondoljátok el, mi történt. Elveszett. Mint déli bábos síkon. Aztán nem tudom, mi történt. Hallod, ember? Ez hazugság. Olyan vastag, mint fejed. Szólj, vezessel merre ment, vagy ne élj meg, addig űzünk. Mennék, s járnom nem lehet. Lábom eltört, nem vihet. Elviszünk, csak jár velünk. Csak mutasd meg, hol lakik urad. Oly hosszú ideig
befordítottam a kocsit, magam helyett felnyalandottam egy parancsos rúgjára a szekérbe tettem, és elindítottam őket. Miután rátaláltam Csókor úrfira, együtt folytattuk utunkat a lányunknak kereséséig. Itt megálljunk! Miért nem róka, hogy megenném? Elsütött az átkozott. Rajtunk egy követ hagyott. Döntsük el, hogy összezúzzék! Aki ráül, elkárhoznék. Mely útállat! Bár útállat nézni rád, s hozzád nyúlni föltelem, megragadlak, undok állat, meghúzattál most, fizes! Rossz mondó! Ki rád ijeszthet, vénirigy! Tud! Én vagyok! Ó, útállat! Meg ne indulj! Hát jól figyelj! Látod a fehér lakot? Ott most én lakom. Csongor úrfi ezen a vidéken jár, s megpihenni hajlékomba száll. Leginkább ő az, kit körmény keresnek. Mit tegyek? Szólj! Légy szolgálja! Öltözzél, mint ő vagyon! Légy bohó és fecseg, mint az, hogy Csongor úrfi ne sejtsen semmit. Értem, értem. Mi tovább? Csongor majd egy kertbe visz, ahol találkozhatna kedvesével. Hinsd meg őt ott a neporokkal, s ő aludni fog. És ezentúl? Bízd reám, károd megtérítetik. Most eredj! Én majd követlek, hogy Csongor úrfi ne sejtsen semmit! Nem hiszek, de úgy cselekszem, hogy jutalmam meglegyen. Ki szólít? Kislány! Ó, bizonyni kislány. No! Nagy leány, hát bizony nem mindenik olyan, mint nénike. Oly redőgölszött öreg zsák. No, kedves kis madárkám, csillapodjál! Néne, úgy a szép dolog szántóföldet vinni arcán. Jaj, befurcsa szép maga! Fúd ki lúdmérgedet! Lásd, a kor tisztán illik. S én, behintve bárredőkkel, még javadra élhetek tán. Mert lányom, a redők majd ezen az arcon is tanyáznak. Mi jégkéz? El ne rémülj! Hát hová még szép leány? Erre is meg, arra is, tudja Isten merre. Vald meg! Apádnak szerz gyógyfüvet, hiszen szenvedő beteg. Megmentett téged a tűzhaláltól, és testvéreid az árvák éheznek, mert nincs mit enniük. Jaj, nekem! Szegény apám! Kelj, ne sír! Nézd, de szép aranyhajat! Neked van számva! Kell-e? Ó, az a szép, gazdag ifjú! Én testvéreimhez megyek. Mintha aztán nem mehetnél! Most velem jössz! Mennyi szál hajat terem, mint aranyjá változik! Olyan gazdaggá tehetlek! Istenem! Hát merre menjünk? Én tán hazamegyek. Kis bohó! Csongor! Ezt neked szereztem! Ennél legy útált szerelmet! Hiába kiállítottam gazdát után, ő nem szabadított ki. Hogy is tehette volna, hiszen az egyik örvöldi barom képében jelent meg uram előtt, és csalogatott a kertben, ahol állapodan hintette meg, és ettől szegény gazdát mély államba szenvedett. Miért? Hivatlan bűnös álom. Miért tömölsz el most szememre? Most midőn alig várom, hogy tünde karján édelgek. Valga, kelts, ha kedvesem jön. Thank you.
baj nekem? Mit látok? Arra vár egy csongor engem? Aki érte, halálból visszatudnék. Arra vár engem ő? Tán csak rólad álmodozni szunnyadott el. Hagyj el, Irma, hagyj magamra. Engedelmet, rózsaszáj, hogy virágodat szedem. Hát nem ébredsz, édesem. Nyisd fel! Ha nyisd fel a szemet, mely megbírt a szívemet. Kedves, ébredj csókjaink közt! Kelj, találj fel karjaink közt! Nem ébredsz. Ma még láthatsz. De holnaptól tévelyekhetsz. Bújdokolhatsz, bú magadnak, kín nekem. Nem találsz meg sohasem. Menni kell, és nem remélni. Mindörökre kínban élni. Mit parancsolsz, asszonyom, majd ha ébred, mondanom? Mondd, hogy egy szeggel magasabbra villogó kardját akassza. Irma, menjünk, gyászatunk. Mintha mélyen lettem volna, és benne lelkem a halál. Szólj! Mi történt, még aludtam? A tündérek itt valának. Hogy micsoda? És te rendető gonoszság! Alvartál, nem lerje fel! John Murphy bérgében, elkeseredésében hosszút akart állni az általam szolgáján. Közben én kirondottam az orrom, és elindultam John Murphy-t felmutatni. Mit vadász, te kiskalop? Itt az elrabolt örökség. Több. Visszalopjuk, mint várhat a reménység. Nem. Cseréljük. Stréfaság lesz majd, ha rajta menni vágynak, és a bocskort ostorozzák, és a bocskort nem megyen. Csongor úrfi! Csongor úrfi! Ó, szerencse! Itt van a kincs! Balga véganéri napját, a bocskor borogja a lábát, s úgy megy, mint a gondolat. De te bocskor! De te szív! Csongor úrfinál legyek! Most megyünk, vagy... nem megyünk? Ez bizaz csoszogja, hogy nem. Arra vár, hogy jól megabrakolja! Hossza volt a tudsz! Hitetlen! Jaj, igen, ott ki bérre mehet! Úgyhogy eljön meg lőlek! De áruló! Kiáraboltad minden üdvösségemet! Én nem értelek, mit akarsz a földre nyomni? Hogy nyakadra hágjak és eltiporjam lelkedet! Mi az? Te kétszer is vagy? Balga itt és balga ott? Most tudom nyakamra miért tiportál. Most jön itt a manó volt ki. Megcsalt képed által. Balga, hallod? Hallom. Jön nyomomba. És így örökké bújdosásra szántad az ifjú életed? Mindörökké és azon túl! Tünde! Érted, bújdosom? Elrontom Csongor és Tünde szerelmét! Veszedelmet hozok rájuk! Ahogy a bereken által jönnek, tanácsot tőlem kérnek. Itt a kút. A jövendő mélyen nyugszik tükrében. Lássa sorsa ellenkezőjét Tünde, ki partjára eljő. Fordulj! Habja forj! Tartékot sodorj!
Mintha jönne, akit várok. Itt jön. Itt van. Lássa most, amit meg sem álmodott. Én pedig Csongort hozom meg, hogy jövendőt itt vegyem. Ilma, jó jel. Jaj, minő hely. Itt boszorkány lakhatik. Ó, nem. Itt egy jós lakik. Egy rideg nő, mely időkben búvárkodva messze lát, s a jövendők vonalát tartja biztosan kezében. Mi szerencse? A kút nincs lefödve. Boldog, aki most belenéz, azt nem éri bánat és vész. Aj, de mégis rettegek. Ilma, menj előtte, nézd bele, és meséld el, mit lát benne. Legfeljebb is zöld vizet, s egy pár pislogó szemet, mely az úszó békafejből a világra fölnevet. Nem. Balga lelkem, hát te vagy? Mit csinálsz ott a hűvösben? Mit csinálsz ott, gyönyörű? Jelföld, égek, olvadok. Ó, a lelkem hogy szeret. Igen, ma látom, lelked örvend. Hogy most engem ne néznem. Ó, miért vesz ki álmaimból fogfájásra ébrede? Mit rájössz? Mely világ? Zömmezőben egy lányka szép és vidám. Jöjj, Csongor! Végre megtaláltalak. Nem volt hiába való a bolyongásom, és most már örökké az enyém leszel. Ó, a vitéz! Ő az, a hitetlen szerető. Milyen minden férfi szív. Kárhozott, mint csalfa kút. Kárhozott a szellem is, mely a pokolnak bűntömiből a világra felhozott. Már megjártam utamat kis leányzó képiben. Jó tanácsot elfogadni, Csongort, erre csaltam el. Kút leánya, kút csodája, légy az ifjú csalogánya, hol hazája vágva várja, megpihentét ott találja. Csak szerettét soha tündét meg ne lássa, mindörökre ne találja. Kész a jóslat veszedelme. Itt ez a hely félelemnek és gyásznak a helye. Ez lesz a jóslak helye. Jós időknek hű búvára! Szólj! Szerelmem sorsa milyen? Merre menjek? Merre térjek? Kedvesemhez, hogy elérjek? Amit látni fogsz, köves, köves, köves. Szép leányka, meg. Arra indulj, ott pihenj meg, ott találod a kedves. Álmok édes képzemény. Menj világon s végeken túl, Csongor nem remeg bajok túl. Fog követni, menj elő. Meglőn, amit s mint akartam. Most aranyfa, szép almát, szép gyümölcsöd, mind nekem terem. Meglopom meg, az lesz dolgom, s a manókat kergetem. Asszonyom, így kietlen tartományban. Nyugodj meg, hüelmék a bánatomnak. Itt az éj országa van. Ide húz a búhomája, a reménynek csüngedése. Légy türelmes bánatommal, még utat tesz most szerelmem. Jel, kövess, s lássad ott az éjszagát. Puszta parton fátyolában egy komoly búsasszony ül.
Borzadok, ha rátekintek. Ő az, ki keres reményen. Ő az én gyászasszonya. Nála vannak rejtemélyen a jövendők titkai. Kérni fogjuk elborulva, hogy fölfedjék ajkai. Gyer, közelegjünk, illessük meg fátyolát. Mi vakmerő kézillet engemet? Ösmerlek, nyughatatlan lányka te! Tündérhazádban élhettél volna századokon át, de földszerelme vonta a szívedet, s a fény hazából a földre bújdosál. S mert boldogságod ott is elhagyott, segélyt keresni későn visszatérsz. De mindörökre számkivetve légy, legyen, mint vágytál, kis föld hazád. Órákat élj századok helyett, indulj! Ne lásson itt tovább szemem, mert aki halhatatlan én vagyok, olyan sötétté teszlek téged, mint az árny. Menj! Menj! Mert amit mondtam, megteszem. Csalfa tündér, játszik épp te. A világon és életen túl merre csábít gyorsaságot? Százszor vélek megragadni, és te eltűnsz suhanva, mint az élet, mint az álom. Intesz újra, nem hiszek. Állj meg és ne hagyj el! Elérhetetlen vágy az emberi, elérhetetlen tündér, csalfa cél. Vége vándor utainknak, Ilma. Állj meg és pihenj. Hála Isten, hogy megjöttünk. Ide ültettem szerelmemnek gyönyörű fáját. Már ért a gyümölcse, mikor a sorsviharja elszökte tőlem. Álljon újra a helyem, és ha hű még, és hívem, kik nem felejt szerelmem csalfa jóslat ellenére, itt találjon en helyére. De ha hűtlen, her vagy drága fa, gyere, Ilma, félre innen! Várjuk, mit hoz a szerencse. Isten hozzád, drága fa! Férfi hűség képe vagy. Elhervadtál. Oda vagy. És most aranyfa! Jöjj velem! Ifjúságnak drága fája! Tán lehull a kor homája! Almádat, ha ízlelem. Áslak! Áslak, addig áslak! Körmeimmel még kiválylak! Mit találok? Mely szerencse? Mely öröm, hogy összejöttünk. Szent a béke már közöttünk. Merre jártunk? A hegyen túl. A völgyeken mulattam, hát te bátya. Tengeren túl. Elszakadt a bocskorom. Egy boszorkányt hátba vágtam, elszakadt az ostorom. Fergeteg jött, a palástot összetért a hátamon. Csendesen! Mit látok ott? Halljátok tanácsomat! Halljuk, halljuk. Készen vár ránk a szerencse, csak kezet kell nyújtanunk. Úgy legyen. Úgy legyen. Ha, átkozottak! Kiket lát szemem? Megvakítlak! Nem lehet! Bocsássatok, vagy! Hernyóvá változtatlak, spilelet belőletek! Nem lehet! Új csalással súlyosodnál! Jer, köves, nincs irgalom! Hárs folyukban fogsz hűsölni, zárva, fogva, mindörökre! Jer, köves, mert mind hiába! Éj, legyen napfényetek! Méreg minden étketek! Nyomorogjon lelketek!
béna, koldus testetek! Jól van, jól öreg, de menjünk, vagy szorítsak torkodon! Jól megem! Mit kell végre hallanom? Egy gonosznak áldozatja voltak, hát üdvei. Most gyanítom Csalait, s borzadva nézek vissza. Keljetek fel, mindent láttam és tudok. Mostantól udvarom szépei bőven, fényben fogtok élni. Hála érte, hála és áldás! Mit parancsolsz, mit tegyünk? Mit kívánsz, hogy ne tegyünk? A vidéken rejtekezve, vizslalesben álljatok. S ha valaki a fatőben megpihenne, tartsátok itt megkötözve, s jöjjetek nekem a hírt megmondani. Teljesítve lesz parancsod. Értek, álljunk leseinkre, a jutalmak napja vár. A reménység elhagyott. Csak te vagy hű, csak te vagy társ. Szüntelen gyötrelem. Kétségbejtő szerelem, csak te nem hagysz. Aki lelked van, megállj! Meg nem moccaj! Hol vagyok? Elég nem vagy? Vasadj el, aki bánt! Ember, add meg magadat! Éhen veszte volna úgyis! Csongor! Erre kell jutnod, hogy szerelmed alkonyán porkezek kötözzenek meg, és gúnyolják ki sorsodat! Engedek már! Nyugalom kell és enyhület. Fájdalom, jó éjszakát! Nézd, kegyelmes asszonyom, híveid mit cselekedtünk. Egy zsivány megkötöttünk. Ő az! Ő az! Oldjátok meg őt vigyázva, s ő helyére jön mindenki, míg nem hívom. Ó, Csongor! Itt vagy. Karaimtól többé el nem távozhatsz. Még nem illik megzavarnom álmodat. Még nyugodjál, és álmod boldogságomat. Hitetlen állok, asszony, így kell fújtod a világon, mint a férjed már elérne. Hányszor éjeztem miatta? Hány ezerszer szomjóztam? Polhely, hitszegű teremtmény! Segíts! A kegyetlen balga megjött, és veréssel, szidalommal üdvözöl. És te, Imma, mit határoztál? Válasz közte és közöttem. Mondd el, mégye, vagy maradsz? Hát... jobb szeretném menni is, maradni is. Úgy legyen hát, most vonulj el, légy hatalmas férjedem, és büntetésül addig hízlalt, míg mozogni és enni tudtad. Ó, kegyelmes asszonyom, csókolom a kezédnek egy legparányi búzó. Gyert egy gyilkos! Ó, te nézz! Most az egyszer megbocsájtok, és elfelejtem. Ó, te drága oldalcsont! Tünde, hogy te vagy. És ennyi szenvedés után húzom még kedvedet. Csongor, elfárad a szó. Jel, nyugodjál a karok közt, s hagyd nyugodnom karjét közt háborítatlanul. Így fogunk mi csendben élni, és a bajoktól messze lenni, és a világgal nem cserélni. Éjfél van. Az éj rideg és szomorú. Gyászosra hanyatlik most az égi boró. Jöjj, Csongor! Örülni az éjbe velem. Ébren maga van csak az egyszer. Hát,
Hangtelevízió. Önökért vagyunk.